Jó, come on, that's it. Ja, most indítottam csak el. Jó, akkor köszönjük. Akkor sziasztok! Van videóban ez a játékapunk játszott. Slay a Million Zombie. Ha jól tudom. Igazából én sem vagyok benne biztos. Hogy kapunk ládát, kapunk. Hát ha meg akarjátok tudni milyen, akkor lépjetek be a Robloxba, írjátok be, azt kész. Hát úgy ugye lehet, hogy én nem Robloxból, akkor tudnék rámutat be. Jó, 10 másodperc. Ne, Majd én mindjárt elmegyek töltőért, mert 20%-on vagyok. Na itt van. Én állom. Jé! Bazi! Erről nem szóltál nekem. Ki most érzik ezeket a videót? Várjál, nekem jó feje van, hát. Sigma boys. Ez a harmadik vagy. Jó, meghal. Megölöm. Én nem voltam. Nem. Mi jó? Az nagyon durva láda lett. Hányas levelű vagy? 29. A videót. Akkor ki, akkor ha 50. Mi legyen a lényeg a videónak? Hogy kell megvetni a videót? Ha? Igen. Igazából itt az a lényeg a videónak, itt ebbe a célba, hogy minimumon chapter 4-et megnyerjük. Aha. Aztán megyünk egy kicsit skill accounturizni. Aki most mindezt a videót, majd Igen, 20 perc. Én nem pro vagyok, már pro vagyok. hát azért... Mi ezt most... Tudtuk a nevük? Tudom, Ha megkérdezni valaki, hogy hogyan megy ez a videó, hát képernyő felvétel. hát igen, de szerintem nem megnyugodtak. Mi? Nem megnyugodtak. Most mondtam, hogy erre fog menni. Ja. Majd utána... Más? Majd ha megyünk skill accounturizni, utána töltsd le megint az FT-t, jó? Aztán egy... Már letöltöm, akkor nekem majd csinálnom majd. Ja. Az úgy lettem újra a Kevin. Jó, majd akkor egy picit készüljél fel ott. Aztán megcsözdetünk egyet. Hát jó lesz, akkor játszani. De van, ha vége ennek a játékra lesz a videó, elküldjék a Bandika, aki ingyen dolgozik nekem. Halóra. Na, raggolok már annyira. Igen, az a gond, hogy ez nagyon lobbos játék. Mert sokan jönnek, és... Amúgy, ha meghalunk ahhoz képest, ha meghalnám mind a ketten hamarabb, mint a 10 perc, akkor... Mi megkapjuk a járát, vagy nem? Én majd nézem a videót, akkor nem tehetünk, mert a játékot ilyen. Mert sok a zombi, sok a csontvász, és azt Sok raggolunk. az XP. Én az amennyi fél. Minden lagolgatja így egybe a játékot. Cím. Ez go level 50. Nekem level 6
egy picivel többen jönnek. Vagy gyorsabban jönnek, na. Akkor azért, hogy majd ki akarok tudni akkor, vagy hogyha abban, hogy látjátok a csinó vagy csinóban, vagy hozzá kell jönni. Elmondom, várja tudod, Dani, az a videót Szilorddal játszottam Robloxot, 100% veszély. Lesz folytatás. Nem, akkor lesz folytatás, csak más játékkal. Igen, és még a Xiaomi-on adok neki egy Dark Grande, jó? Én nem fogok Still a Brain-re hozni. Nem, de 24. Oké, ez mi? ez nem lesz ebbe De mi ez? most se veszünk a Necroman. Osztom, ilyet rám csapott. mi ott fejne csontba? Nem megkurváljuk te? Ossza. Úgyhogy jól láttam, neked van olyan videód, ami 2000 megtekintés van. Itt furcsa hangom, azért meg vagyok. Várjatok. Egy pofonok. Ezen a videó annyi pofonok, annyi a bazsinak. Hagyja békén. Jön a gól. Jó, milyen gól! Akkor menjünk a lobbiba. Na, felkészítettek? Nyitom a ládát. Nyissuk a ládát. Az enyémet nem fog. Az animét láthatjátok. Ma még ha betölt a játék, ugye? Ja, igen, itt van a játék címe, ha érdekel. Tuti, engem akartok volna látni, hogy mit az. Adjál már békén. A 5-ös csillagos láda. Na? Hány csillagos? Bro, most komoly! Komoly! Mit? Leci. Jó, itt van! Na, 3 csillagosat először. Leci! Hoppá! Epic! Következő. Semmi. És az utolsó 3 csillagosunk nem más, mint egy... Hoppá! Legendary! Első 5 csillagos ládánk! Oké. Várjál. 5% Uncommon, 10% a Legendary-ra. Na nézzük. És szavazzátok meg, hogy Dani vagy Bazi. De szerintem néz ki, nem jobban néz ki, mint ennek a... nem tudom, kinek. Ja, de vannak értek. Mi vagyunk a gótok! Gótok vagyunk, becém! Semmi változás nincs rajta.